Sziasztok, Galu vagyok. A következő videó a beállításaimról fog szólni. Nagyon sokan kérdeztetek mindenféle típusú beállítást, de akkor ezt most így egybe megcsináltam. Kezdjük is el. Kezdjük az elejéről. Ugye most PC-sekhez szólok, én a PC-hez értek, mérnöki informatikus vagyok, és a játékbeli tapasztalataim, illetve a munkámmal kapcsolatos tudás egyvelege alapján mondom azt, amit mondok. Tehát ugye kétféle Windows közül tudunk választani, Windows 10 és Windows 11. Kinek melyiket ajánlom? Mindenki, aki Intel processzort használ, 12. generáció előttit, az használjon Windows 10-et. Azért, mert abban csak egyfajta típusú magok vannak, több szálon, és ehhez tökéletes a Windows 10. Azok, akiknek 12. generációs Intel processzora, vagy a fölötti van, amiben P plusz E magok is vannak, azok kötelezően Windows 11-et használjanak, mert az fogja lekezelni rendesen azt, hogy különböző típusú magok találhatók a processzorban. Ugye itt akkor van egy kis vágás a dologban, mivel a 12. generációnál jött be ez a P plusz E mag, de a 12400, a 12500 és a 12600-as processzorral rendelkezőknek csak P magjuk van, tehát azoknak mehet a Windows 10. A 12. generációban a 12600K-tól felfele, vagy igen, 12600K és attól felfele pedig ott P plusz E magok vannak, emiatt ajánlatos a Windows 11-et használni. Most azt mondom, hogy Ryzen-nél AM5-ből mehet a Windows 11, de Windows 10-zel sincs probléma, meg ugyanezt mondom AM4-nél is, de ott talán inkább a Windows 10-et mondanám. Ez így első körben, tehát a operációs rendszert letisztáztuk, hogy kinek mire van szüksége. Ugye a másik nagyon fontos dolog, hogy SSD-n legyen az operációs rendszer, illetve maga a játék is. Azt hiszem 3 évvel ezelőtti Windows frissítésnél ott a vinyókat kinyírták. Tehát Windows-t nem teszünk vinyóra. Legalábbis ahol mi játszani akarunk, vagy ilyen hétköznapi dolgokat csinálni. Vannak olyan helyek, ahol még ez előfordult, de ez más téma. Nekünk, gamereknek SSD. A következő dolog a felhasználó név. Ez most egy... ez miatt mindig hülyének néznek, amikor csoportokba ezzel kapcsolatban írok. De ez egy nagyon fontos téma. Ez még Warzone 1-ben jöttem rá, hogy a Windows-t, amikor telepítitek, akkor ugye megadjátok ott a telepítés során a nevet, az gyakorlatilag a felhasználói fióknak a neve, és a felhasználói fiók alá telepíti a Windows, vagy teszi a Windows a játéknak a config fájljait. Meg is mutatom. Tehát ezen a mappán belül van a kódnak ezek a fájljai. Na most, hogyha a Windows user mappa tartalmaz az angol ABC-n, illetve sima számokon kívüli karaktert, akkor ezeket a fájlokat nem jól generálja le, mivel a karakterkészletébe nem szerepelnek ezek a karakterek, és én ezt beszívtam, amikor SSD-t cseréltem, és véletlenül Nandi helyett Nándinak neveztem el a gépemet, akkor egy magot használt a Warzone, még Verdanskon, és 1 perc után beesett az FPS-em 50-re, meg mindenféle deverort kaptam. És ez mire én rájöttem, 2 hétbe telt, mire rájöttem arra, hogy ez azért van, mert a Windows felhasználó nevemben magyar ékezetes karakter van. Regedit kulcsokkal át lehet írni ezt a felhasználó nevet, de én azt gondolom tisztább, hogyha ilyenkor teljes gép újra telepítés, hogyha esetleg van olyan itt közületek, akinek a Windows felhasználó nevében magyar ékezetes vagy bármilyen egyéb karakter van, mint az angol ABC plusz a számok, akkor azt cserélje le. Oké. Tehát SSD-n vagyunk, jó felhasználó nevünk van,
Következő dolog, amit meg kell nézni, hogy az XMP vagy AMD-en az EXPO be vannak kapcsolva. Ez a legegyszerűbb megnézni úgy, hogyha nyitok egy feladatkezelőt, belementek a teljesítménybe, és rámentek a memóriára. Ugye itt lent, hogyha nem az az órajel szerepel, mint ami az elvileg vásárolt ramotoknak az órajele, akkor ez nincs bekapcsolva. Ezt kapcsoljátok be, mert teljesítménybeli problémátok lesz, hogyha ez BIOS-ba lehet bekapcsolni, egy kattintás az egész. Oké. A következő dolog a diblótolás. Ez egy kötelező dolog szerintem, ez most így nagyon egyszerűen elmondva, annyit csinál, hogy a fölöslegesen a háttérben futó olyan folyamatokat, amit egyébként nem használsz, azokat letiltja a regedit kulcsokkal a gépből. Windows 10-nél Signex, Windows 11-en meg Refire-t ajánlom. Most nekem a Signex van letöltve, hogy azt fogom megmutatni, de teljesen ugyanúgy működik a kettő, semmi extra nincs benne. Böngészőbe beírjátok, hogy Signex, legfelső oldal GitHub, code, download zip, azt letölti a letöltések mappába, azt ki kell csomagolni, majd nyitni egy PowerShell-t, adminisztrátorként kell futtatni, kinyitom nektek nagyba, és akkor itt a következő a lépés, CD, Alt 1, ez elnavigál titeket a felhasználói mappátokba. Ezután CD, D betű, és nyomtok tabot, amíg a downloads-ot nem írja, majd egy W-t, és ez bemegy abba a mappába. Most beléptetek ebbe a mappába. Ilyenkor pont visszaperjel, és nyomjátok a tabot addig, amíg be nem dob egy olyat, aminek a vége PS1. Bum. Itt a PS1, most én erre nem fogok rányomni, mert akkor elindul a diblót, és akkor leáll a videó meg minden. A lényeg, hogy nyomtok egy Entert, és akkor szépen egyesével megkérdezi, hogy ezt is le akarod írtani, ezt is le akarod írtani, és akkor szépen kiírtja azokat a cuccokat, amiket én egyébként nem használtok. Ennyi. Majd aztán egy újraindítás, és megy is a Windowsotok. Oké. Diblót. Oké, még egy következő dolog, amit én meg szoktam csinálni. Nyomtok egy Windows R-t, és ezt a sysdm.cpl-t beírjátok. Továbbá átmentek a speciális beállítások, és itt a legjobb teljesítmény, vagy egyéni, mindent ki kell venni, és a lényeg az, hogy azt a legfelsőt hagyjátok bent, különben ocsmányul fognak kinézni a betűk mindenhol a gépen, ezt az én bent szoktam hagyni, de így a teljesítmény azért sokkal jobb lesz. A következő dolog még, ami szerintem nagyon fontos, sokan írják, hogy ők nem hallanak ilyen jól. Nekem például Asus tufos lapom van, és annak a ilyen összegyűjtő csomag szoftvere az a Armoury Crate, amiben minden az alaplaphoz tartozó driver csomag, mindig a friss benne van. Azokat én mindig leszedem, és szerintem ez sokat számít abban, hogy pontosan hallom, hogy ki merről, honnan, alattam, fölöttem sétáljon. Ez szerintem nagyon fontos, hogy mindenki a saját típusú alaplapjához, biztos most már mindegyikhez van ilyen alaplapi csomag, amit mindig napra készen kell tartani. A következő pedig az Artisfar, hogyha ez nem elég nektek. YouTube-ra felmentek Artisfar. Én ezt nem csináltam, megmondom őszintén. Kicsit azért macerás, és tehát itt nagyjából ennyi programot kell letölteni, ezeket összekapcsolgatni egymással, ez minimum egy óra szerintem így elsőre, de lehet több. Viszont, hogyha megnéztek streamereket, teljesen máshogy hallatszódik a játék. Nekem ez nincs belőve, nekem úgy érzem, hogy nincs rá szükségem, mert én így is nagyon jól hallom a lépteket, nagyon ritkán van az, hogy rám szaladnak úgy, hogy azt én nem veszem észre. De aki gondolja, az adjon neki egy próbát. A következő, eljutottunk a config fájlokhoz. Ugye, amikről beszéltem, amik nem jól generálódnak le abban az esetben, hogyha a felhasználó névben van olyan karakter. Szóval, az egyik ilyen beállítás, ami a movementet segíti, ez a Gamer Profile 0 Base
az mindig, nektek ez lehet, hogy másmilyen szám, de a lényeg az, hogy tehát a dokumentumok, Call of Duty, Players, ez a hosszú számos mappába belementek, és itt van egy olyan, hogy Gamer Profile 0 base, de belementek, és nyomtak egy Ctrl F-et, az a keresést menüt megnyitja, és beírjátok, hogy sprint, azt hiszem. Igen. És akkor az első ilyen bekezdés az a kontrollereseknek szól, és a következő meg az egereseknek. Ez gyakorlatilag azt fogja megcsinálni, itt alapból ez a szám 400-on van, tehát 400 millisek delay-t ad, bocsi, a sprintnek. Ezt átírjátok nullára, Ctrl-S, elmentitek. Ezzel a movement szerintem sokkal stabilabb. Ez az egyik ilyen. A másik az a Code 4, Options 4.code23, az is itt van, csak egyel kintebb. Options 4 Code 23, ebbe több mindent kell belőni. Az egyik, az, akkor hagyjunk sorrendben, ugye az a Render Worker Count, ami azt szabályozza, hogy maximum hány magot enged a gép használni a processzorból. Ugye AMD-seknél ez az össz mag, tehát nem a szálak, hanem csak a mag, -1 elvileg az arany szám. Inteleseknél meg azt szokták mondani, hogy a performance core per 2. Egyébként, hogyha nincsen problémátok a játéknak a teljesítményével, ebben ne nyúljatok bele, én se nyúltam bele. Nekem például ezt valamiért 13-ra lőtte be. Ugye az én processzorom az egy 12700F, az 12 mag 20 szálon. Ez ilyen misztikum. Papíron ez egyébként az előző ilyen config fájlban ez nekem 6 volt. Az közelebb állt a valósághoz. Ha nincs problémátok a játéknak a teljesítményével, akkor ezt ne változtassátok meg. Oké, ez volt az egyik. A másik meg az egérbeállítás, sensitivity. Ez a következőképpen néz ki. Megmondom őszintén, ezt pár napja állítottam be én is, és úgy tűnik, hogy tényleg jó. Beírjátok, hogy jó. Oké. Ebből az első rész az az, hogy ezt a mouse raw inputot valószínűleg alapból false-on van, ezt true-ra kell állítani, és így nem a Windows-on keresztül, hanem direktbe az egéren keresztül fog az input latency dolgozni, viszont ez azért érződik rossznak egereseknél, mert ez a yaw speed, ez automatikusan át kéne állítódjon, hogyha annak mértékében, hogy te mennyire állítod a sensitivity-t in-game. Szóval ez a szám, ezt én írtam be magamnak, ez a következőképpen néz ki. Először is beállítjátok a játékban az egérnek a érzékenységét. Nekem ez 10. Azt meg kell szorozni 0,022-vel, és ezt meg kell szorozni 1000-rel. Így jön ki nekem ez a 220. És ezt eredetileg nem is tudom mennyi volt, valami 100 valamennyi, 140, ezt át kell írni, hagyjátok meg mögötte ezt a 6 karakteres törtet, mindegy, hogy ez mennyi, de maradjon itt, és ezt a pitch speedhez is beteszitek. És ebben az esetben, ha a raw input van az egeren, akkor így fog tökéletesen működni a ti sensitivity-tekhez az egérnek az input delay-je. Ezt nem tudom, hogy miért így kézzel kell csinálni, de ez így működik ebben a játékban, tehát ez egy nagyon fontos dolog, és akkor Ctrl-S-sel elmentitek. Oké. Ez volt az egér. Igazából több ilyen beállítást én nem alkalmaztam, most megmutatom az in-game beállításokat, semmi extra, annyit tudni kell, hogy nekem egy 144 Hz-es, 24 colos
monitorom van, ami Full HD-s. Tehát ehhez mérten kell nézni az én beállításaimat. Szerintem itt nem kell mondjak semmit. Ami meglepő lehet, hogy én Nvidia Image Scaling-et használok. Abban az esetben, hogyha 1440p felbontásra játszatok, akkor Fidelity FX Cast használjatok, de valamiért nekem az Image Scaling-gel sokkal jobb. Gyakorlatilag minden más az low vagy very low van, illetve ki van kapcsolva, annyi, hogy a lövedéknek lássam a nyomát, hogyha lőnek a falba, az nekem minden játékban onon van. Ennyi. 120-as FOV, Affected Fields of View, és ennyi. Továbbá egér, nekem 10-es az egérérzékenységem, és legacy van, ez fontos, hogy legacy legyen, ami az előző beállításokhoz, hogy jól működjön. Nagyon sokaknak ez az Odds Sensitivity Multiplier, ez ugye 0,8, 0,75, tehát kisebb, mint az alap sensitivity, de nekem valahogy ez így adja, én mindig is így használtam, ezt szoktam meg, és igazából ezen kívül szerintem nekem semmi más nincs elállítva az egér beállításokon. A K-bind. Én hoztam a Warzone 1-es pingelési beállításokat, illetve ugye én a C-vel csúszok, illetve az Alt-tal pingelek. Az jó közel van. Nem is tudom melyikre tette át a játék alapból, már nem is emlékszem. Ha ezekkel a beállításokkal kapcsolatban kérdésetek van, azt írjátok meg, légy szíves, és akkor megválaszolom. Ugye nekem a crouch meg a prone az toggle-ön van, tehát hogyha meg a célzás is, tehát hogyha én megnyomom a jobb egérgombot, és elengedem, akkor célozva tartja. Ha megnyomom még egyszer, akkor engedi el. Van, aki ezt máshogy csinálja, én azt nem is tudnám úgy használni. Itt is bármivel kapcsolatban kérdés van, szóljatok. Most egyesével minden nem fogok elmondani, több órás videó lenne, így is már nem tudom, hol tartunk időben. Ugye a négyzetes célkereszt 33%-kal nagyobb, vagy célkereszt, bocsánat, minimap. Azon gondolkodom, hogy van-e még itt valami. Ja, audio, bocsánat, hát az fontos, az audio. Nagyon fontos, PC speakeren legyen, ezzel sokkal jobban hallatszódnak a hangok. És semmi más nincs állítva. Vagy bár nem emlékszem rá. Olyan régen állítottam be. Oké, továbbá még egy dolog, ami miatt én sokkal jobban hallom a lépéseket, az az, hogy a perkek közül a flex perket használom. A flex perk amellett, hogy csipog, meg késlelteti az aknának, meg a claymore-nak a robbanását, amellett azt is javítja, hogy minden hangot leredukál, és a lépés hang meg erősebb lesz. Aki ment már igazi lőtérre lőni, és aktív fülest használt, az tudja, hogy ez hogy működik, ez kb. Azt az élményt próbálja visszaadni. Szóval srácok, ennyi volt a beállítás videóm. A kérdés van, vagy valami lemaradt, akkor azt írjátok meg, és akkor azt kommentben majd megmondom. Sziasztok!